Ma Oxford és Manchester csapata mérkőzik meg. Amióta csak az eszemet tudom, okos akartam lenni. Van, aki okosnak születik, ugyanúgy, ahogy egyesek meg szépnek. Következzen az első kérdés. Hát én nem tartozom közéjük. Nekem meg kellett dolgoznom érte. Minden kérdésre tudnom kell a helyes A választ. felszínű kristályos vagy csillogó. A három fő közeltípus közül melyik jött létre kihűlt lávából? Mi a tipped, Brian? A vulkáni. Magmás köz? Helyes válasz. A magmás között jön létre a láva. Majdnem helyes volt. 10 pontot ér a válasz. A neve a görög szárny és új szavakból ered. Hogy hívják ezt a júra és krétakori repülőt? Pterodaktil. Cronin, Oxford. Pterodaktil. Ez a Igen. helyes válasz. Okos kiskölök vagy, Ez a ha? válasz 5 pontot hozott az oxfordi csapatnak. Ahogy Francis Bacon mondta, a tudás hatalom, ezért akarok mindent tudni. Semmi sem dölt el. Ismerni akarom Platón és Newton munkásságát, Tolstoy és Dylan műveit. Hogy mit jelentenek az olyan szavak, mint a dialektus és a peripatetikus. Tudni akarom, miért szeretik az emberek a jazzt. És ha meg akarom tudni a választ, olyan helyen kell keresnem, ahol tisztelik a tudást. Fontosnak tartják, szinte már szennek. Ezért remélem, felvesznek erre az egyetemre. Tehát helyes volt a válasz? Itt nincs olyan, hogy helyes meg helytelen válasz. Az ön válasza roppant szórakoztató. Nincs több kérdésünk, Brian. Köszönöm. Felvesszük. Igen, persze. Októberben találkozunk, Mr. Jackson. Szóval ez van. Sikerült. Ez persze tökre megváltoztatja az életemet. Elmegyek otthonról egy másik városba, távol azoktól, akiket ismerek, és a haveroktól, akik mindig is velem voltak. De nem leszel kockafejű, ugye? Mi? Tudod, nem mondasz olyanokat, hogy felettébb, nem használsz hosszú latin szavakat. De igen, pontosan ez fog történni. Menjünk. Lépjünk innen. Jó. Hova megyünk? A mólóra. Franco. Lassabban, hé! Miért kell folyton ezt hallgatnunk? Csak. Miért csak? Mert ez Motorhead. És? És ők az ászok. Mert te azt mondod? A gettómban mondják. Milyen gettudban, Tom? Ott falun. Ez jó volt, Brian. Figyelj, miért nem hallgatsz inkább Kate Bush-t? Na, Kate Bush-t hallgatunk, de összelünk egy jót. Na, jó kis buli lesz. Kate Bush-t hallgatni, meg táncolni. Anyádat, Spencer! Eket csináltam. Mutasd meg az új haverjaidnak, mi a frankó. Kösz, apám. Jó fej vagy. Csak egy kazi, Brian, nem kell begerjedni. És újra leérettségizel vagy? Ne kezd megint. Micsodát? A szent beszédet. Csak szerintem kár lenne. A fasz lenne kár. Azért kár, ha 3 évig verseket seggelsz. Ennél többről van szó. Új ismereteket szerzel. Az élet nagy kérdéseivel foglalkozhatsz. Érdekes új barátaid lesznek. A régiek unalmasak. Én nem ezt mondtam. Közte nekem így is jó. A kurva életbe! És itt van Tón, vele megdumálhatom az élet nagy dolgait. Ennek már lőttek! Köszi! A legjobb kazettát! Kapjuk el. Ne, mi van? Hagyja, kapjuk el! Nem áll! Engedjetek el! Ezt vetted fel? Nem gond, ugye? Nem, egyáltalán nem. Nagyon
Nagyon csinos. Brian, nem viszel kenyeret? Majd ott veszek. Fazekat? Lekésem a vonatot. Ne igyál sokat. Nem fogok, ha te sem. Ne szemtelenkedj. Biztos ne kísérjelek ki az állomásra? Anya, nem kell. Komolyan. Tessék, vedd el. Nem, neked sincs Fogad pénzed. csak el. Anya. És néha azért gyümölcsöt is egyél. Nagyon büszke lenne rád. Kvízválasztó. Magyar hangok: Boros Zoltán, Ullmann Mónika, Zakariás Éva, Antal Olga, Újber Ferenc, Zámbori Soma, Katona Zoltán, Gardi Tamás, Renát Zoltán, Garai Róbert, Dögei Éva, Pintér Gábor, Bartók László, Hirning Judit. Bejárat az alagsorban. Hello? Az új lakó vagyok. Brian Jackson. Hello, Brian Jackson. Én Josh vagyok, ő Marcus. Hello? Szia. Megmutassam a szobádat? Igen. Már elosztottuk a szobákat, nem gond, ugye? Nem valami nagy. Nem. Ez tény. Akkor megyünk, hadd készülj fel a bulira. Bulira? Lotyók és papok. Te nem jössz? Én most inkább itt maradnék, és kipakolnék, meg olvasgatnék. Na, én akkor elmegyek piáért. Adnál egy kis lét, Barry? Van lóvéd? Csak mert ezen a rucin nincs zseb. Persze. Kösz, fiúka! Papa! Most jöttem meg Indiából. Értem. Fantasztikus élmény. Teljesen megváltoztatott. Nem is képzeltem volna. Mert hogy? Használsz WC papírt? Hát, előfordul. Nem frankó, haver. Ártalmas a környezetre. Akkor... Hogy csinálod azt? A kezemmel. És egy vödör vízzel. Ki kellene próbálnod. Bocs, de találtam egy ismerőst. Oké. Hello! Nem baj, ha úgy teszek, mintha ismernél. A WC papírról papolt neked? A papír nem frankó. Ja, de a gastroenteritis sem az. Vicces, de én tényleg pap vagyok. Te minek öltöztél? Normális embernek. Miért nem jöttél legalább papként? Zsidó vagyok. Tényleg? Még soha nem találkoztam zsidóval, mármint élőben.
Ami fura, mert a példaképeim közt sok zsidó van. Woody Allen, Marx, Einstein, Dustin Hoffman, Jézus, Freud, Kubrick. Igen, rengeteg csodálatra méltó zsidó van. A népem nevében köszönöm. Parancsolj, fiúka. Nem vesztegeted az időd, mi, Barry? Csak így tovább. Nem volt visszajáró? Nem. Szavasz. Hát, nagyon örültem, Barry. Igazából Brian. Az a srác Barrynek hívott. Ez igaz. És nem szóltál neki? Nem. Bocs, de nem értettem a neved. Rebecca. Rebecca Epstein. Rebecca Epstein? Ez zsidó név, igaz? Shalom, Brian. Ja, ahogy mondod. Válogató az egyetemek vetélkedőjére. Ha Stréber vagy, ott a helyed. A kellettel! Add már ide! Bocsász! Bocs! Ó, elnézést! Hova sietsz? Rebecca, Ja, gyere eltüntetni. nem lehet, fontos találkozón van. Értem, fontosabb, mint az apartheid elleni harc. Érdekelne a dolog, de késésben vagyok. Ne haragudj! Persze, tudom. Zsidó kultúra szeminárium. Ja, bocs! Ácsi! Hello, Új a válogatóra gombon első értem. kérdés. Mi az a kezedben? Egy plakát. És miért a kezedben van, nem pedig a falon, ahol mindenki látja? Na jó, mindegy. Ezt törzs ki, kérlek. Van még odakint valaki? Nem hiszem, nincs. Tényleg? Azt szözve. Téma? Angol irodalom. De a természettudományok is oké. Newton harmadik törvénye. A reakció akkora, mint az akció, csak ellentétes vele. Ülj le, kérlek. Bárhová? Jó, akkor kezdjük is, rendben? Kár, hogy nem vagyunk többen. Úgy tűnik, valami vandál letépkedte a plakátokat. Patrick Watts vagyok, Ashton under Lyme-ból, gépészmérnöknek tanulok. Páran talán emlékeznek rám a tavalyi vetélkedőből, ugye? Idén is én vagyok a csapatkapitány. Miért? Tessék? Tavaly vesztettünk. Miért maradtál kapitány? Mert doktorandus vagyok. És 3 éve én vagyok a kapitány. 3 éve mindig vesztünk. Folytassuk inkább! Rendben? A válogatón 30 kérdésre kell válaszolnotok 30 perc alatt. A legjobb 3 csatlakozhat hozzám a kapitányhoz, a csapatba. Van néhány csalafinta kérdés, azt hiszem jól fogtok szórakozni. De figyeljetek az időre. Ha készen álltok, teszteljünk! Hello! Elnézést.
Semmi probléma. Megírhatod a tesztet a többiekkel együtt, nem gond. Foglalj helyet. Kölcsön vehetem? Hogyne. Köszönöm. Jól van. Koncentrálj. A hatos kérdés... Miért mosolygott rám? Nem ez a hatos kérdés. Koncentrálj. Muszáj koncentrálnom. A papírt nézd. A tesztet. Ne a csaj bámuld. Ne a nyakát nézd. Nem koncentrálj. Jól van. Kanos kérdés. Nem. Hatos kérdés. Hé, nagyfiú. Megmondanád a választ a 3-asra és az 5-ösre? Kösz. Ez csalás. Azt akarja, hogy csaljak. Na nem. Ez szívesen. A 3-as a hipermangán, az 5-ös Pápua Új-Guinea. Támogasd a nővéreket! Köszönjük! Tüntes a nővérekért! Köszönjük! Brian, segíthetek? A csapatgyűlésre jöttem. Alice, hello! Szia! Gyere be. Nem kerültél be a csapatba? Alice jobb volt. Csak 1 ponttal. Brian akkor is vesztes lett. A vesztes kicsit erős. Ő lett a tartalék. Cipőt lehet, gyertek be. Brian, nagyon sajnálom. Oh. Ha nem mondod meg azt a 2 választ, bekerültél volna. Alice, nem téma. Tényleg? Oké. Lógok neked. What's Bristol? Elnézést, de fogy az idő. Talán Schubert. A halál és a lányka. Schubert. Tchaikovsky. Nem ez a helyes válasz. Ki tudja? Salmon, Queens, Schubert. A halál és a lány. Helyes válasz. Megszólalt a gong. Az ezévi döntő nyertese a Queen's College Cambridge. Higgyétek el, nem szívesen mutattam meg nektek. De mint valaki mondta, tévedni emberi dolog. Ki tudja? Pope az embernek próbálja. Tényleg úgy érzem, hogy kellő odaadással és csapatmunkával idén nyerhetünk. Ezért is gyűltünk össze ma itt. A fantasztikus 4-es, ha tetszik. Mindenkinek más a szakterülete. Colin, történelem, politika. Lucy, tudomány és gyógyászat. Alice, művészetek, irodalom. És jó magam, mint a féle reneszánsz ember. Brian, ne a bútorra! Na a selejtező 2 hét múlva lesz, a tévében nem adják le, de azért formában kell lennünk, hogy megmutassuk, mit tudunk. Brian. Én is elmenjek rá. Felesleges lenne. De ő a tartalék. Szívesen elmegyek. Csak csapattagok jönnek. Nélküled is elboldogulunk. Tehát, kvantummechanika, kikéri? Kedves Spencer,
csak röviden írok, hogy elmeséljen, mi újság. A lakótársaim nagyon érdekesek. Jó, ha az ember más háttérből érkezőket is ismer. Nagyon jókat szoktunk röhögni. Bocsi. Egyre aktívabban politizálok. Tüntettem már az apartheid, a nukleáris fegyverek, a nukleáris energia, a melegek hátrányos megkülönböztetése és a nők szexuális kizsákmányolása ellen. Tudtad, hogy a személy Tory kormányzása alatt a népesség 7%-ának kezében van a vagyontárgyak 84%-a? Mindig ugyanaz. A gazdagok egyre gazdagabbak, a szegények egyre többet szenvednek. Hagyjuk is, te hogy vagy? Találtál már munkát? Van állandó állásod, vagy még mindig segélyen élsz? Tudom, hogy nem sok meló van annak a genya Thatchernek hála, de biztos vagyok benne, hogy előbb-utóbb találsz valamit. Hey! Törjetek a picsába! Be kell fejeznem, mert előadásom lesz. Épp a romantikus költőkkel birkózom. Persze nem szó szerint, mert már rég meghalt mind. Mit értettek a romantikusok azon, hogy románc? Nem csöpögős szerelmi történeteket. Bár a szépséget nagyra értékelték, az ihletet az életerő forrásának tartották. Az ábrándos, szerelmi bánatot gyötört romantikus költő képe hamis. Byron, Wordsworth és különösen Shelley... A selejtező kéne lenned, nem? Épp ez az. Colint elütötte egy busz. Mi? Jól van, de be kell ugranod. Igen! Örülök, hogy jól van. 50 kérdés, 30 perc, beszélgetni szabad. Ahhoz, hogy bekerüljenek, legalább 70%-ot kell elérniük. Elnézést, de épp egy vetélkedőre készülünk, ne zavarjon, kérem! Elnézést, ezt is meg kell csinálni. Ezt az embert az egyetemek vetélkedőjéből küldték ide! Tehát, ha készen állnak... Troy őrmester, Fanny Robin és Bathsheba Everdeen Thomas Hardy melyik regényének szereplői? Hazatérés. A hazatérés? Én szerintem a távol a nyüzsgő tömegtől lesz Hát a jó. persze, Brian jól mondja. Távol a nyüzsgő tömegtől. Helyes. A Passer domesticus melyik közismert madár latin neve? A házi verébé. Helyes. Hasnyálmirigy gyulladás. Helyes. Sixtusi kápolna. Helyes a válasz. A Saturnus. Helyes. 10. hosszúsági fok. Helyes. Az erszényes emlősök. Helyes. John Anderson, szívem John. 1664 prímszámok, Gyagilev, a lég. Helyes. A berlini fal, trükkös kérdés, egyik sem. Gammasugár, a golfáram, a Millói Vénusz. Helyes. És az utolsó kérdés. Melyik évtizedben találták fel a zsillettpengét, alakult meg a Ford autógyár, és halt meg Oscar Wilde? 1890. 1900. 1890. Biztos, hogy az 1900 a jó. Gyorsan, mert fogy az idő. Lucy, szerinted melyik? Szerintem Briannek van igaza. Ez az évtized, az 1900-as. Helyes. Nos, hát, gratulálok, emberek. Brian? Jó, hogy köztünk vagy. Csúcs voltál. Brian? Nem láttam még ilyen srácot. Az agyad, mint egy lexikon. És te miért jelentkeztél a vetélkedőre? Mert kihívás. Színésznő akarok lenni. Tévés, műsorvezető, ilyesmi. Ez jó tapasztalat, nem? De. Na és te? Honnan tudsz ennyi mindent? Sanyarú gyermekkor. Azt hiszem, mindig is élveztem, ha tudtam valamit, és minden belemászik az agyamba. Egy csomó felesleges adat. Van olyan, hogy felesleges, amit megtanulsz? Van, bár ne tanultam volna meg horgolni. Ez vicc volt, ugye? Na. Most megkapod. Ne csináld! Lehet, hogy kutyakak is. Bocs. Most jut eszembe, maszkórám van. Mennem kell. A próbán találkozunk, szia! Alice, mit csinálsz pénteken? Aznap lesz a szülinapom. Bulit rendezel? Na, náhogy ott leszek. Nem bulit, ez inkább vacsora lenne. Vagy ilyesmi. Csak te meg én?
Örömmel elmegyek. Helyes a válasz. Oké, pénteken. Mi a baj? Semmi. Csak jobban is kicsiphetted volna magad. És? Hová viszel vacsizni? Még jó, hogy foglaltam asztalt. Jó kis hely. Komolyan? Kívülről flancosabbnak látszott a gyertyákkal. Imádom a pizzát. Chipses pizzájuk is van. Az Edward király. Halló? Halló? Elnézést! A Lambrusco Bianco... nincs itt az évszám. 1985. Tudom, hogy hányat írunk. A bor milyen évjárat? 1985-ös. Nagyszerű. Akkor egy 85-ös fehér Lambrusco Biancót hozzon, kérem. Nézd, kenyérrúd, hurrá! Én azt hiszem, fokhagymás gombát rendelek. Akkor már nem fogsz csókolózni. És neked sok barátod volt már? Miért kérdezed? Csak kíváncsi vagyok. Tényleg tudni akarod? Rendben. Mikor 15 voltam, ott volt Charlie. Énekes volt egy ilyen rockbandában. Állati jól nézett ki. Állati jól. Aztán jött Rufus. 9 hónapig jártunk. Aztán a barátjával jártam. Aztán volt egy kalandom egy olasz pasival, Alessandroval. Gyönyörű volt, sportos. Elég sovány volt, de azért izmos. Jól kidolgozott teste volt, szálkás izmai. Gregort imádtam. De elképesztően féltékeny volt. A végén a rendőrökkel kellett elvitetni. Azt hiszem, ez volt az összes. Ez vicces. Hányan lettek elmebetegek, öngyilkosok, vagy kerültek sítre? Igen. Rufus, a performance művész szerint, aki felgyújtotta magát, az én csókom a halál csókja. Ezért is adtam fel. A munkámmal foglalkozom. Van új kolostorba, Alice. Hamlet harmadik felvonás. Nem bírsz leállni, igaz? Mit is csinálnak a szüleid? Anyám eladó egy cipőboltban, apám meghalt. Emiatt ne lógasd az orrod, rég történt. Mi történt? Ügynökölt, dupla ablakokkal, jutalékért. Sokat dolgozott, utálta. Komolyan emészthette magát a munkája miatt, mert egy nap váratlanul összeesett. Egy idős párnappaliában, miközben ablakokat adott el nekik. 41 éves volt. Szomorú. Iszunk még egyet? Elnézést? Gyakran gondolsz rá? Persze. Minden nap. Nem volt időm igazán megismerni. Még gyerek voltam. Csak arra emlékszem, hogy együtt ülünk a tévé előtt. Imádta a vetélkedőket. A természetfilmeket, az ismeretterjesztő műsorokat. A tudás. Azt mondta, az a boldogság kulcsa. Hogy ne olyan munkát végez, amit utálsz. Hol az a pincér? Biztos imádott. Gondolod? Persze.
De nem? Nem tudom. Azt hiszem kissé furcsának tartott. Komolyan? Nagyon büszke lenne rád. Miért? Felvettek az egyetemre. A kvíz csapat sztárja vagy. Olyasmit csinálsz, amit ő nem tehetett. Igen, lehet. Talán. Elnézést, de most ki kell mennem a WC-re. Annyira édes srác vagy. Elnézést a ma este miatt. Általában csak jóval később szoktam sírva fakadni. Nem kell bocsánatot kérned. Az egész nagyon érdekes volt. Brian, mit csinálsz karácsonykor? A szokásosat. Tévét nézek anyámmal, és olcsó csokit eszem. Csupa ilyesmit. Miért? Van egy vidéki házunk Suffolkban. Dögunalom, ha csak Michael-el és Rose-zal vagyok. Michael-el és Rose-zal? A szüleim. Gondoltam, eljöhetnél hozzánk. Nem hagyhatom magára anyát. Karácsony után, szilveszterre. A szüleim szeretnek kettesben lenni, így főleg magunk lennénk. Sétálunk, olvasunk, ilyesmi. De ha kiborít a gondolat, hogy velem kell lenned, akkor... Igen. Nem, de szívesen elmegyek. Ezt eldöntöttük. Köszönöm. Jó ét! Látom, jól sikerült a vacsora, Rómeó. Hát, tudod, rendben volt. Szerelmes a fiú? Nem szeretem, csak tetszik. Tetszetős a lány. Anya, megjöttem. Anya! Ja! Brian! Menj ki! Our obligation to make our own individual contributions, however small. Desznek hívják. Özvegy. Az utcánkban lakik. Fagylaltárus. Mindig tudni, mikor jön. Hallani a csilingelést. Elszórakoztatják egymást, mióta elmentem. Van, hogy kétszer is egy nap. Nagyon finom, Julie. Szalonnába göngyölt virsli. A répát is angolkoros Azt leszel. a D-vitamin hiány okozza. A skorbutra gondolsz? Ó, Brian, mit bánom én? Csak edd meg, rendben? Apropó, fontos mondani valóm van. Mi az? Történt valami az elmúlt fél évben. Jaj, Brian, ne... Ne izgulj, anya, jó dolog. Mondd már. Részt veszek az egyetemek vetélkedőjén. A tévéműsorban? Igen. Gratulálok, Brian. Ez aztán a hír. Jaj, de megkönnyebbültem. Miért? Hát őszintén szólva azt hittem, azt mondod, meleg vagy. Mit csinálsz, anya? Elmondom neki, mire készülsz.
hogy benne leszel a tévében, meg minden. És mit mond apa? Az apád már semmit sem mond. Meddig vagy itthon? Az a helyzet, hogy holnap után már lelécelek. Nem szilveszterezel velük? Nem, egy barátomnál Alice-nél leszek a vidéki házukban. Vidéki ház? Valami pásztorlágyka. Ezt a csajt döngeted? Nem, ez csak plátói. Plátói? Az meg mit jelent? Nem tudja meghúzni. Maradj már, Thor! Miért? Oké, most hova? A Ricibe vagy a Manhattanbe? A Manhattanbe ne. Azt hiszem, én inkább hazamegyek. Ne legyél már pöcsfej! Nem, komolyan, még el kell olvasnom egy tanulmány, majd találkozunk. Jó, csá, faszok! Mi bajod van? Miért kell mindig így beszélni, hogy csáfaszok? Mondhatnánk, hogy jó ét, tudod? Aludj jól. Boldog karácsonyt. Én... Miért kell durvának lenni? Figyelj, Brian. Régi haver vagy. A legjobb haverom, és csíplek. És tök jó, hogy egyetemre jársz. Új barátaid vannak, meg vidéki házakban dekkolsz. Meg minden. De ígérj meg valamit. Ígérd meg, hogy nem leszel snobbpöcs. Hé, Spencer! Spencer, várj meg! Tessék, vigyél törülközőt. Majd használom az övékét. Nem használhatod az övékét. Anya, szia! Legalább ezt vidd el. Mi ez? Csak hús. Pulyka, sonka, van benne kolbász is. Nem hiszem, hogy azt várják, hogy Vidd a kaját... csak el. Megromlana. Kérlek. Jó, dugd be. Biztos nem akarsz maradni szilveszter? Nem, az idén nem. Itt van neked jégkrém, bátyó. Ryan, fejezd be. Mit? Tudod te. Na menj. Mulass jól. Boldog karácsonyt, Brian! Olyan jó, hogy itt vagy. Tény, hogy a méhek attól zümmögnek, hogy a levegő átáramlik a légcsöveiken. Valóban? A légcsöveiken? Bámulatos. Tudom. Hát nem elképesztő, Michael? Elnézést, elkrandoztam. És Brian, most először jársz Suffolkban? Nem. Egyszer már voltam itt hegymászó túrán. Tényleg? De ahhoz nem elég magas fekvésű. Félreinformáltak. Ez vicc volt, Rose. Oh. Ó, Istenem, imádom ezt a számot. Erre vesztettem el a szüzességemet egy pantomines táborban. Tényleg? Hangulatvilágítás. Michael és Rose már lefeküdt. Köszönöm. Miért? Nem tudok szívni. De miért nem? Ezt sose tanultam. Jézusom, hogy nem tudsz szívni? Nekem az megy a legjobban. Vagyis majdnem a legjobban. Jól van? Majd másképp próbálkozunk. Térdre, velem szemben. Kezed a hátad mögött. Most befolyom a füstöt a szádba. Te meg belélegzed. Jó mélyen. Világos?
Jó? Nagyon jó. Még egyet? Kérek. Biztos? Nagyon erős. Nem lesz gond. Rendben van. Most már ki kéne fújnod. Nagyon hülye ötlet volt. A halálcsokja. Emlékszel? Figyelj csak. Egy kis... Jézusom. Jó ét, Brian. A francba. Nem. Megvan. Jézusom! Jó estét, Mrs. Harbison. Brian, megijesztettél. De biztos vagyok benne, hogy több 100 pucérnőt láttál már. Nagyon meglepődne, Mrs. Harbison. Mondtam már, hogy ne nevezz így, ettől olyan öregnek érzem magam, hív Róznak. El akar csábítani, Mrs. Harbison? Hogy? Mondom, el akar csábítani, Mrs. Harbison? Nem, Brian, nem akarlak elcsábítani. Persze, persze. Ez csak egy idézet volt. Tudja, Mrs. Robinson? Nem akarlak elcsábítani téged. Tudom, én sem akarom elcsábítani magát, nem azért, mintha nem lenne vonzó, mert láthatóan gyönyörű teste van a korához képest. De édes fiam! Mi folyik ide lent? Semmi sem folyik. Hello, Mr. Harbison. Mi a fenéről beszélgettetek? Semmiről. Csak lejöttem egy pohár tejért, és belebotlottam Brianbe. Igen, összem jobb lesz, ha felmegyek. Brian, hol a nadrágod? Maga beszél, öregem. Brian, te beszívtál? Mi van, haver? Sajnálom, hogy így alakult, de csak ma reggel tudtuk meg. A nagyi az éjjel leesett a lépcsőn, combnyaktörése van. Gondoltuk, jobb, ha bemegyünk hozzá a kórházba, a Dorsetbe. Anyáik már kora reggel elmentek. Egyébként üdvözölnek, nagyon sajnálják, hogy nem szilveszterezhetünk együtt. Tegnap éjjel összefutottam velük a konyhában. Tényleg? Nem mondtak semmit? Nem mondták el. Jó. Figyelj, a vonat csak 6-7 perc múlva fut be. Nem baj, ha nem várom meg veled. Nem baj. Gyors vonat indul Londonba a 2-es vágányra. Itthon vagytok? Nem sejtettem. Elnézést! Jöjjön velünk tiltakozni. Afrikáért? Gyere velünk tiltakozni. Szilveszterkor is tüntetsz? A jogtalanság nem pihen. Dacol, mindenben csak dacol. De a makrancos hölgy vicc volt. A közönség nem nevet. A karácsony? Szó, nálad?
Szekularizált zsidó szocialisták vagyunk, nem nagyon ünnepeljük a karácsonyt. Jó buli lehet. Szerinted miért jöttem vissza? Mi van nálad? A szilveszteri vacsorám. Csirkehúsos pite és konzerv kukorica. Igazi ínyenc vagy. Maga elé kapott egy konyharuhát. Remélem, hogy rajtad volt ruha. Zokni meg cipő. Nadrág nem. És erre kidobtak? Nem dobtak ki. Nem? Nem, Alice nagymamája leesett a lépcsőn. Combnyaktörése van. Nem. Lehet, hogy ez az igazság. Hát persze, hogy ez az igazság. Sajnálom. Nem gond. Bocsáss meg. Mit fogunk csinálni este? Te buliban mész, nem? Azt kihagyhatom. Hát, van egy csirkehúsos pitén. Hogy utasíthatnám vissza? Én is csak emberből vagyok. Amúgy se igazán bírom az ilyen bulikat. 200 részeg egyetemista egymás hegyén hátán egy kicsi szobában. Aztán hajnali 3-kor egy sörszagú idegen rámakaszkodik, és nem hajlandó leszállni rólam. Itt biztonságosabb. Szóval nincsen, hogy is mondjam, barátod, vagy társad? Elvtársam. Olyan nincs. Ezen a területen sose voltam szerencsés. Nem tudom miért. Én sem értem miért. Te ki akarsz kezdeni velem? Nem. Akkor miért mondasz ilyeneket? Csak arra céloztam, hogy biztos lehetne barátod, ha tényleg akarnád. Vannak röpke románcaim, azt hiszem. Néha. Ez mi? Teszem, ebbe írom a gondolataimat, a verseimet, és... Értem. Brian, meg kell ígérned valamit. Ígérd meg, hogy soha nem mutatod meg a verseidet. Nem ismerném, Rebecca. Hé, hány óra van? Pontosan 4 perc múlva éjfél. Nem indíthatjuk a 86-os évünk ilyen nyávogással. Évünk? Igen. Remélem nem vagy nagyon csalódott. Miért? Mert velem ünnepelsz a szöszi helyett. Rebecca, már hogy lennék? Figyelj! Inkább vagyok veled. Komolyan? Igen. Mennyi az idő? 2 perc múlva éjfél. 2 percünk van. Vajon mivel üssük el ezt az időt? Hát... Várj már egy kicsit. Mi van? Elnézést, mi a baj? Baj? Nincs semmi baj. Nézd. Még esetben kedvesem a boldog ifjúság. La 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 la. Boldog új évet, Brian. Boldog új évet, Alice. Alice?
Rebecca! Figyelj, ez csak nyelvbotlás Úgy volt. érted, véletlenül bottott a nyelved a számba? Szemét barom vagy, Jackson. Tudom! Rengeteg szemétládával találkoztam már, de te viszed a pálmát. Hadd segítsek! Ne! Vedd le rólam a kezedet! Köszönöm az emlékezetes estét, Brian. Még egyszer boldog új évet! Hello, Brian. Hello. Gyere, David. ...1208-tól 1218-ig ki volt a német-római császárság utolsó. Szívem fáj, s minden ízem zsibbatag, mindkinek torkát bús bürök telé, vagy tompakéjű ópiumpatak. Brian, maradjon itt óra után, s már lelke lankad létepart felé. Érzelmi válságon megy keresztül. Érzelmi válságon? Szerelmi ügyek, romantikus vagy szexuális természetű problémák. Higgy el, ez nekem is legalább annyira kínos, mint magának. Miért kérdezi? Mikor egy éve felvételiztettem, különösen lelkes fiatalembernek látszott. Kissé talán zavaros volt, kiforratlan. Helyesen láttam? Folytassa. Úgy tűnt, óriási tudásszomi van magában, ami jó néhány, hogy is mondjam, jobb helyzetben lévő diákunkból hiányzik. Örömmel vettem fel intézményünkbe, mert tudtam, hogy megharcolt érte. De az eredményeit elnézve 74%, 68%, 57%. Úgy tűnik, ön inkább csak butult nálunk. És hát, őszintén szólva, nem ez az oktatás célja. Jackson, Bristol! Varangy és borz. Nem jó a válasz. T.S. Eliot nevében a T.S. Jackson, Bristol. Thomas Stewart. Megint rossz a válasz. Lucy? Thomas Stearns. Helyes. Patrick, én csak... A stúdióban is így megy. Az emberi testben hol található a fasciculus arcuatus, a verdike... Jackson, Bristol? Elnézést, Alice nem jön ma? Úgy tűnik, nem. Én se örülök neki, Brian. Egy nap múlva tévéfelvételünk lesz, több millióan fogják látni, és te azt hiszed, T.S. Eliot középső neve Stewart volt? Még egyszer. A fasciculus arcuatus, a verdike féle... Szóval itt szoktál duhajkodni. Spencer, mit keresel itt? Gondoltam, meglátogatlak. Nem gond, ugye? Nem. Szia. Tök jó, hogy itt vagy, csak egy kicsit megleptél vele. Kiengeded be? Egy bársony mellényes snob-pöcs. Remélem, kedves voltál vele. Nem biztos. Miért probléma? Csak mert ő is itt lakik, és Te figyelj! Te verseket írkálsz? Nem! Add ide! Add ide! Mi a franc ez az Alice? Nagy dudái vannak? Csak ugratsz. Ez komoly, a fenébe, Spencer, most mi lesz? Eljárás indul, mert jogosulatlanul vettem fel a segélyt. Mi lesz veled? Meg őzöm sincs. Ez a bírótól függ. De a játéktermes melód még megvan, ugye? Nem mondhatnám. Rajta kaptak, hogy csapolom a kasszát. Mit hisznek, mennyit vettél ki? Pár lepedőt. És mennyit vettél ki? Nagyjából pár lepedőt, azt hiszem. Spencer! Szocialista vagy, támogatod a javak újraelosztását, nem? A társadalmi újraelosztásokat. Nem pedig a lopást. Beszéljünk inkább másról. Ezzel a sokszor előjöttem ide bulizni, jókat röhögni. Rendben. Akkor bulizzunk. Próbáltam Ő is itt lesz? Ki? Tudod, az a csaj. A versenyben. Alice?
Remélem. Légy vele kedves. Hogy én? Én mindig kedves vagyok. A kezemben. És egy vödör vízzel. Tudod, menjünk ezt arrébb Indiában egy kicsit. tanultam. Kocsma. Ó, lesz ez még jobb. Nézzünk körül odafent. Hé, gyere! Mi van? Ő az. Szűk úr. Mutasd be neki. Minek? Azt mondtad, legyek kedves. Igen, gondoltam, ihatnánk valamit Ide jön. valahol. Ide jön. Hello. Szia. És ő kicsoda? Alice, ő Spencer. A híres Spencer. Sokat hallottam rólad. Ahogy én is róla. Remek. Iszunk valamit? És mit hallottál rólam? Nem tudom, elmondhatom. Nem kértek inni? Előtte? Előtte. Megyek, kerítek piát, jó? As we say, rosemary and thyme, without the seed nor need. Oh. Nem fogsz pofa vágni, ugye? Még nem döntöttem el. Rebecca, én csak bocsánatot akarok. Brian, berúgtam. Jó kedvem volt, és jól esett volna egy emberi gesztus, vagy mi. De tévedtem. Félreértettem a jeleket. Elég kínos, de nem egy nagy ügy. Majd meggyógyul sajgó szívem. De nem kellett. Elcsomagoltad már a plüss kabalád a vetélkedőre? Nem, az ilyen plüss kabala elég cikis. Micsoda lázadó vagy. Te is eljössz megnézni? Mit? Téged akcióban? Ugye csak viccelsz? Gyere el, van egy minibusz ingyen. Mit számít, hogy elmegyek-e? Csak szeretném, hogy ott lenni. De a haveromnak, Spencernek ne szólj, kirőnne. Atyaik, Patrick! Ezért jöttem át Angliába, hogy Tessék. megismerhessem. Brian, remélem, hogy nem alkohol van a kezedben. Holnap lesz a nagy nap. Nagy nap? Aha, és Brian a sztárjátékosunk, igaz? Hol? Az idei egyetemek vetélkedőjén. Csak ugratsz. Nem. De. Én, Alice, Lucy meg Patrick. Benne leszel a tévében? Igen. Azt a kurva Brian, te sunyi! Mi olyan vicces, ha? Semmi öreg. Gyakran elgondolkodtam, milyen gyógyegér képes jelentkezni abban a szarságba. Erre kiderült például te. Nem akartam mondani. Ez meg ki? Te milyen szakra jársz, öreg? Az a helyzet, hogy Spencer évet halasztott. Lószart. Épp nincs meló. Értem. Szóval segélyem vagy, ugye? Úgy van. Volt, mert eljárást indítottak ellene. Nyomoznak ellened, Spencer? Mert csalt a segéllyel. Börtönbe fogsz kerülni? Ha semmit se csinált, nem lesz De baja. csinált. Muszáj volt, igaz? Segélyből éhen haltál volna. Szóval volt munkád? Volt, ez is, meg az is, ja. Akkor nem sok esélyed van, öreg. Van fogalmad róla, milyen kevés a munkanélküli És segély? van munka bőven, dolgozzom. Ez kicsit durva volt. Vannak, akik nem... 3 millió munkanélküli van. Igen, de ő nem volt az. Ha nem keresett eleget, miért nem szerzett magának jobb munkát, ahelyett, hogy ellopta az adófizető pénzt? Spencer, van egy fogós kérdésem. Mi a neved? Spencer, hagyd már békén! Hallottad, mi a neved? Spencer! Hogy az időd? Na, tényleg, mi a neved? Mondd, hogy Spencer! Spencer! És ha legközelebb van valami mondani valód, a szemembe mond. Patrick! Spencer! Te jó ég, Patrick. Jól vagy? A bulinak vége. A barátod mindenütt keres. Szerinted miért ülök itt?
Értem. Kissé forró fejű, mi? Alice jól van? Brian, van, hogy azok, akiket a legjobban szeretsz, nagy évben szarnak a fejedre. Ezt nem tudhatod. Akkor menj csak, próbálkozz, menj el hozzá, mondd el, hogy érzel iránta, és akkor talán mindenkinek nyugta lesz végre. Rajta, Alice! Nyisd már ki! Jézusom, Brian! Mi van? Beengednél? Kérlek. Csak felkapok valamit. Jó. Jól van, bejöhetsz. Figyelj, elnézést a történtekért. Nagyon bírom Spencer, de néha elég nagy barom. Emiatt ne szabadkozz. Nem szabadna ilyet mondanom, de szerintem nagyon izgalmas volt. Akár a római gladiátorok, meg ilyen. Ezt már rég meg akartam tenni. Kérlek, ne. Mi a baj? Már csináltuk. Holnap lesz a nagy nap. Nem beszélhetnénk meg ezt már? Szeretlek, Alice. Vagyis azt hiszem. Úgy érzem, van valami köztünk, nem igaz? Olyan vibrálás, vagy vonzalom, vagy... Hello, haver. Mi... Hát mi csak beszélgettünk, és... Brian! Tudom, hogy nem úgy néz ki, de én csak téged fényeztelek a csajnál. Spencer, félmeztelen voltál. Csak elszórakozgattunk, nem volt semmi komoly. Figyelj, ha bármi böki a csőrödet, ki vele, mert ez így szívás. Tudtad, hogy mit érzek iránta? Tudtad, elmondtam neked. Mégse tudtad békén hagyni. Elkezdte! Akkor nem szemétség? És a verekedés, arról is valaki más tehet? Mit vártál? A csávó hülyét akar csinálni belőle. És úgy döntöttél, megvered? Nem döntöttem, úgy csak neki mentem. Aj, nagyon frankó, kemény csávó vagy. Hát a te segítségedre nem számíthattam, igaz, te Júdás? Kiálltam melletted? Hát nem vettem észre. Nekem úgy tűnt, csak a barátnőd előtt akarsz villogni, hogy szociálisan milyen érzékeny vagy. Mi? Oltári nagy fasznak éreztem magam. Mert az is vagy. Ne szívózz velem, Jackson. Miért kell neked mindig mindent tönkrevágnod? Az egy dolog, hogy a saját életedet elszúrod, de minek kell másokkal is kicseszned? Olyanokkal, akik megpróbálnak, nem is tudom, kezdeni valamit az életükkel. Mint például te. Irigy vagy rám. Irigy? Én rád? Azt hiszed, mert elolvastál pár könyvet, jobb vagy nálam? Hát Alice nem így gondolja. Menj el innen, Spencer. Szállj fel az első vonatra, nem érdekel, mekkora bajban vagy. Húzz el! Brian! Hová mész, Brian? Sajnálom. Brian, kelj fel! 2 óra múlva Manchesterben kell lennünk. Brian! 2 perced van, Brian. Patrick, tudom, hogy nem nagy vigaz, de alapozóval biztos, hogy el tudják tüntetni. Szállj be! Sziasztok! Meg vagyunk, a fantasztikus 4-es. A duodenum és az appendix melyik szervrendszer része? Az emésztőrendszer. Helyes. A vadkacsa és a Rommershorn melyik drámaíró műve? Patrick, figyelj, szerinted
valami oltári véletlen folytán ezek a kérdések lesznek a műsorban? Mert ha nem, akkor ez időpocsékolás. Bemelegítünk, Brian, hogy az is felébredjen, aki kókat ma reggel. És Alice-szel mi lesz? Te se sokat aludtál. Nem most, Brian. Rendben, szóval csak 4-en megyünk, vagy van valaki az ülés alatt? Majd később, jó? Elárulnátok, mi folyik itt? Figyeljetek, hallgassunk egy kis zenét. Na tessék. Na végre. Szólok, hogy itt vagytok. Brian, hová mész? Csak pár percet kérek, jó? Már így is késésben vagyunk, Brian. Jól van, de csak 5 perc. Anya, csak órák múlva kezdi. Tudom, már hajnalban elindultunk, kirándulunk egyet, de ezt is elhoztam. Nem baj, ugye? Nem. Mit szólsz hozzá? Mennem kell. Valami baj van? Mi baj lenne, anya? De ez a probléma. Brian! Azonnal gyere vissza, fiam! Brian, én is azt szeretném, ha apád itt lenne, de sajnos lehetetlen. Tudom, nem kedveled Dest, de én igen. És ő is bír engem, megnevettet. Ritkán volt alkalmam nevetni az elmúlt 10 évben. Jackson, rád várunk! Gyere! Mennem kell. Minden rendben? Úgy utálom, hogy nem beszélsz velem. Na, Brian. Mégis miről beszélgetnénk? Bocs, ha félrevezettelek. És bocsánatot kérek Spencer miatt. Nem akartam, az csak olyan pusztán fizikai, állaties dolog volt. Csak szex. Ezzel nem segítesz rajtam, Alice. Úristen. Szóval... megint együtt. Ők azok, Akik tavaly megvertek minket. Igen. Na, emberek, teszteljünk. Hány csúcsa van egy dodekahedronnak? 10. Nem, -5 pont. Ezek tényleg nagyon jók, mi? Úgy hívták a skótok pöröje. Második Henry. -10 pont. Nekünk tutira végünk. Második Edward. Oké, Brian, van egy kérdésem. Ha nem tudod a választ, mi a francnak kell kinyitni a szádat? Senki se válaszolt. Gondoltam, megpróbálok tippelni. Jól van, mindenki higgadjon Pont le. ez a baj veled. Csak próbálkozol, de nem tudsz semmit. Tipp, és mind rossz. Ez csak játék. Nem is tudom, miért vettelek be a csapatba. Fogalmat sincsen semmiről. Rosszabb vagy, mint az a bunkó barátod. Te kötöttél vele? Igen, állítasz részegen, bűz lesz. Úgy fogsz kinézni a tévében, mint valami csöves. Ne csináld. Hiába minden, elhagyhatod a melós barátaidat, de mélyen belül örökre proli maradsz. Ez a fiatalember összekeverte a fejre mért ütést a fejjel mért ütéssel. Tudod, az orrát kellett volna lefejelned a homlokoddal, nem pedig fordítva. Figyelj, hány olyat mutatok? Rossz válaszért 5 pont levonás. Nem, ezúttal nem. 3. Az Agincourt csata? 1415. Jó, nincs komoly bajod. Jó, hogy itt vagy. Hát, eszméletlenül fekszel a saját véredben. Ezt ki nem hagytam volna. Mr. Jackson, igyekezzen! Megyek. Jaj, tessék, sikerült kiszednem belőle a vért, azt hiszem. Köszi, nagyon köszönöm. Jó? Aha, várj, előbb le kéne. Itt van. Köszi, jó lesz.
Lejött. Mr. Jackson, jöjjön! Várj, Brian! Mutasd meg azoknak a hülye sznoboknak, hogy ki vagy. Itt várakozom. Kérem. Ott van Bamber. Itt várjon, kérem. Te jó ég. Melyik csillagképhez tartozik a Merak, a Megrez, a Mizár, az Ursa Majorhoz, vagy a Nagymedvéhez, más néven Nagy Göncölhöz? Ezt tudom. Hát itt van. Mindjárt kezdünk. 2 perc. Bocsánatot kérek. Semmi baj. Ez az egész. Úgy érzem, hogy az én hibám is volt. Mi az? Hát... Szerinted túlzás? Jól van. Foglaljátok el a helyeteket. Indulás. Csináljuk ki a mocskokat. Felvétel indul. 3, 2, 1, intro. Itt az egyetemek vetélkedője. Aki kérdez, Bamber Gascoigne. Hello, köszöntöm Önöket az egyetemek vetélkedőjében. Ezen a héten a Bristoli Egyetem és a Cambridge-i Queen's College csatázik. Kezdjük a Queen's csapatával. Hello, Tristan Neville vagyok, Cheltenhamből, matematika szakos. Jó napot, Cordelia Sykes, Norwichból, kémia szakos. A csapatkapitány Anthony Selmon, Winchesterből, doktorandus, a középkori francia irodalmat kutatom. Nigel de Havilland, West Darwichból, közgazdász hallgat. És a Bristoli csapat? Hello, Alice Harbison a londoni Hampsteadből, drámaszakos. Brian Jackson az Essexi Southendből, angol irodalom szak. Patrick Wyatt, Ashton-under-Lyne-ból, doktorandus gépészmérnök. Lucy Chen vagyok, Minneapolisból, orvostanhallgató. Ne húzzuk az időt, íme az első kérdés 10 pontért, óvatosan azzal a gombbal. Ha egy derékszögű háromszög egyik befogója 10 centi, átfogója pedig 26, hány centi hosszú a másik befogó? Selmon, Queens. 24. Helyes, 10 pont. 3 bónusz kérdés a Queensnek elektronmikroszkópiából. Mi a neve Hegel azon elméletének, miszerint egy tézis az antitézisbe fordul át, majd a kettő konfliktusa... What's Bristol? Elnézést, nem tudom a választ. Ezért 5 pont levonás jár. Selmon, Queens. Dialektika? Igen, a dialektika. 3 bónusz kérdés Önöknek. Chen, Bristol. Az adrenalin? Helyes, sikerült szépíteni. 3 bónusz kérdés földrajzból. Melyik afrikai ország partvidéke határos az Atlanti-óceánnal és a Földközi-tengerrel is? Mi a válasz? Szerintem Szudán. Az teljesen máshol van. Jól van, Algéria. akkor... Fogy az idő. Akkor Algériában. Algéria? Nem, a helyes válasz sajnos Marokkó. Mi látható a képen? What's Bristol? A Durhami katedrális. Sajnos nem ez a jó válasz. Sykes, Queens. A York Minster? Ez a helyes válasz. De Havilland, Queens. Kálciumkarbonát. Nem jó, sajnos le kell vonnunk 5 pontot. Jackson, Bristol. Kálciumszulfát. Ez a helyes válasz. Az Oresztély az Aeschylusztól. Az Oreszteia Aeschylusztól. Helyes. Az euklideszi algoritmus. Az euklideszi algoritmus. Helyes. Onisol Kimelipánc. Onisol Kimelipánc. Helyes válasz.
Salmon Queens. Mozart così fan tutte ének nyitánya. A muncus membrán. Oxidáció. Krishnapúr ostroma. Delta torkolat. Valóban a delta torkolat. Menjünk haza. A Bristol még felzárkózhat. Jöjjön egy újabb 10 pontos kérdés. A név a görög új és szent szavakból származik. Hogy hívják? Jackson Bristol. Pterodaktil. Helyes. Slem csatorna. Az Ora Serrata. És a Fovea Centralis. Valóban az. Igen. Amerikai költő és Fulbright ösztöndíjas. Platt! Harbinson Bristol. Sylvia Plath. Helyes a válasz. Jár a 3 bónusz kérdés. Shakespeare idézetek. Ahogy tetszik. Ahogy tetszik. Helyes. Sok hőhó. A sok hűhó semmiért. Helyes. Negyedik Henrik. Melyik legyen? Gyorsan. Brianét mond. Az 5. Henrik a válasz. Ez a helyes válasz. Jackson A Bristol. potyomkinpáncélos. Helyes. Jackson Bristol. A Versailles szerződés. Helyes. Watts Bristol. Egyfajta gombás fertőzés, ugye? Helyes válasz. Jackson Bristol. Elektrolumineszcencia. Kémiai lumineszcencia. Lumineszcencia. Foszforeszcencia. Gyorsan. De inkandeszcencia. Mind helyes. Hihetetlen teljesítmény. 5 pont a különbség, 1 perc van hátra. Egy 10 pontos csillagászati kérdés. Jackson Bristol. Az Ursa Major, azaz nagymedve. A nagy göncöl. Hihetetlen, de ez a helyes válasz. Azt hiszem, álljunk le a felvétellel. Mi történt? Nem tudom. Elárultál valaki, mi a franc van itt? Megmondanák, honnan tudta a választ, mikor a kérdést még fel sem tettem? Ez hihetetlen! Mi nem csaltunk, higgyék már el! Nem is tudtunk róla! Ismételjük meg a felvételt, uraim, ismételjük meg! Adniuk kell még egy esélyt! Komolyan mondom, ez igazságtalanság! Nem hiszem el, hogy ilyen komoly! Brian? Egy nap majd nevetsz rajta. Halló? Megnézem, itt van-e. Nincs itthon. Megmondom, hogy kerested. Szia! Nem tudom, miért nem akarsz beszélni vele. Tudod, hogy miért? Teljesen lebőgettem magam. Jaj, dehogy is. Ott voltál, nem emlékszel? Jó, hülyét csináltál magadból. Kösz, anya. Figyelj, fiam. Azoknak, akik tényleg szeretnek, nem az számít, amit tettél. Csak az, hogy mit fogsz tenni. És ha ezt nem tudod, nem vagy olyan okos, mint hittem.
Haven't had a dream in a long time. See the life I've had can make a good man bad. So for once in my life, let me get what I want. Lord knows it would be the first time. Lord knows it would be the first time. Látogatód van. Oj, ne. Hetek óta más se csinálsz, csak keseregsz. Elég volt. Elég bú meg baj volt már ebben a házban. Spencer az. És nem fogom elküldeni. Nem hittem volna, hogy egyszer öltönybe látlak. A bírónak bejött. Csak 6 hónap felfüggesztettet kaptam. Elbújtál a szekrénybe. Ja. Ez nem vicces. De te sem vagy tökéletes öreg. Tényleg nem. Mondd, miért vagy még mindig itthon? Ezt hogy érted? Miért nem mentél vissza? Nincs hozzá kedve. Amúgy is időpocsékolás. Hogy lenne időpocsékolás? De megváltoztál. Nekem időpocsékolás lenne. De te ezt szereted. Lehet, hogy nem vagyok olyan okos, mint hitted. Egy frász nem vagy az. Csak néha csinálsz valami hülyeséget, ennyi. Ez a tiéd. Kösz, Spencer. Kösz. Csak egy kazi, Brian. Nem kell begerjedni. Majd találkozunk, rendben. Törülközőt viszel? Bepakoltam. Kenyeret? Cukrot? Egy kis krumplit? Szia, anya. Viszlát, Desz. Szia, Brian! Brian? Nehogy megsértődj. De örülök, hogy elmész végre. Ne feledd! Sok gyümölcs! Elismerem, elkövettem pár hibát. Jó nagy hibát, és nem is keveset. De az ember nem csöröghet a szobájában örökké, magát sajnálva. Nem egészséges. Eljön az idő, mikor ki kell lépnie a nagyvilágba, és szembe kell nézni a démonaival. Lám, Mr. Jackson. Ez azt jelenti, hogy visszatért? Igen, Hát, holnap találkozunk. Köszönöm, tanár. Igen, hoztam pár rossz döntést. Elvesztettem a fejem, csalódást okoztam pár embernek, olyanoknak, akiket szeretek. De talán még helyrehozhatom a dolgokat. Visszajöttél? De jó, úgy örülök, hogy itt vagy. Figyelj, ne törődj azzal, hogy mit mondanak az emberek. Oké, elkövettél egy hülye hibát, de a lényeg, Ne haragudj, de közbe kell, hogy vágjak. Elnézést, de én valaki mást keresek. Bocs.
Amióta csak az eszemet tudom, okos akartam lenni. Van, aki okosnak születik, ugyanúgy, ahogy egyesek meg szépnek. Hát én nem tartozom közéjük. Nekem meg kell dolgoznom érte, kőkeményen. És ha közben hibázom, majd tanulok belőle. Nem mindig az a fontos, hogy tudd a helyes választ. Van, hogy az a lényeg, hogy a helyes kérdést tedd fel. A nukleáris fegyverkezés kérdése beszivárgott az egészségügybe. Az óvodákban, az iskolákban, az egyetemekre. Mit akarunk? Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Leszerelés! Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Leszerelés! Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Leszerelés! Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Leszerelés! Hello! Most! Mit akarunk? Leszerelés! Mikor akarjuk? Beszélhetnénk? Mit akarunk? Olyan helyen, ami kevésbé zajos. Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Mikor akarjuk? Neked aztán van bőr a képeden. Egyszer sem hívtál vissza. Igen, tudom. Ne haragudj, én... Szükségem volt egy kis időre, hogy összeszedjem magam. Értem. Szóval... Akkor most már összeszedett vagy? Majdnem. Kérdeznem kell tőled valamit. Oké. Egy kérdés. 10 pontért. Meg tudsz bocsájtani. Az összes hibámért, a hülye megjegyzésekért, a beszólásokért. Te is tudod a választ, Brian. Magyar hangok. Boros Zoltán, Ulman Mónika, Zakariás Éva, Antal Olga, Újber Ferenc, Zámbori Soma, Katona Zoltán, Gardi Tamás, Renát Zoltán, Garai Róbert, Dögei Éva, Pintér Gábor, Bartók László, Hirtink Judit. Magyar szöveg Illés Judit. Hangmérnök és vágó Pap Zoltán István. Gyártásvezető Németh Piroska. Szinkronrendező Gál Erika. A magyar változat a Forum Home Entertainment Hungary megbízásából a Labor Film szinkronstúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit.